Nézzük! A Melbourne reptéren a 3-as kategóriában ki lesz a mai győztes? A FIAT Panda vagy a FIAT Punto? Mind a kettő 1.4 turbó benzin. Nagy csata ez, gyerekek, 200 fejben lett. Egy icipicit talán Kárpáti úr? Úgy van, Kárpáti Pityu behúzta a végére. A nagy testűvel van. Alig látom, ugye ott eltakart a bójákat. Jön a 4-es kategória.